Akkor hát, induljon a retrohang! It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. A könyv egy örök formátum. Elraktározza a régmúlt titkait, a jelen gondolatait és a jövő kérdéseit. Megsárgult lapjai ugyanolyan élesen hatnak, mint hófehérkorukban, hordozza illata a történelem porát vagy a nyomda illatát. Borítsák lapjait színes ábrák vagy pusztán végtelen hegyvölgyei fekete barázdáknak, képzeletünkben szikra gyúlik, fogaskerekeink pedig új dallamokat játszanak elménk szerkezetében. A könyveket legalább annyira szeretem, mint a régi videójáték konzolokat, viszont ezekben az antikvitások helyett inkább az aktualitások fognak meg, elsősorban a témák miatt, amelyek engem érdekelnek. A szép irodalom nem vonzott soha különösebben, ellenben a magyar vidék problémái, a cigányság kérdésköre, a dualizmus korának magyar nemzetiség politikája, a népi írók munkássága két világháború között, ugye ez az időszak kultúrpolitikája, az európai szélsőjobboldal története, működései és irányai, valamint a kárpát-medencei kisebbséges nemzetiségi politika mind a mai napi kedvenc témaköreim. Viszont ha meg kellene mondani, hogy melyik könyv taglózott le teljesen és volt kisebb hajtóvadászat tárgya, hogy nekem is legyen egy, akkor Beregi Tamás Pixelhősök könyvére esne a választásom. De ki is az a Beregi Tamás? Számos könyv szerzője, elsősorban fantasy témájú regényről lehet ismert, de újonnan egyetleneim címmel egy a 90-es években játszódó csajozós, fesztiválozós regénnyel állt elő. Nem is tudom miért nekem gyanús, hogy ezeket nem fogom beszerezni. Pixelhősök című könyve 2010-ben jelent meg, és a legátfogóbb, legrészletesebb és legigényesebb hazai kiadás, mely kifejezetten a retro videójátékokat célozza meg. Tamás maga egy rendkívül sokoldalú személyiség, a 80-as évek számítógépeinek, különösen a Commodore 64-nek és a ZX Spectrumnak doktorált szakértője, és a BME játéktervező és elemző továbbképzési szakjának egyetemi oktatója, ez ment a Magyar Nemzeti Filmalap szerkesztője, korábban a GameStar-ban és a Filmvilágban is publikált. Amikor ahhoz szottyant kedve, gombaszakértői avanzsált, illetve Japánban kihalófélben lévő technológiákat mentett, ergo rendkívül sokoldalú személyiség, ami kifejezetten szimpatikus személyé teszi. Az első dolog, amit elmondhatok erről a könyvről, hogy hiánypótló. Ugyan a régi számítógépekről van elérhető anyag, mivel a Commodore 64 idővel lekerült a Kokom listáról, míg a ZX Spectrum rajta sem volt, a videójáték konzolok ellenben javarészt ennek hála elkerülték a szovjet blokk országai. Soha nem felejtem el a napot, amikor édesapám hazaállított az első Pong konzolunkat, aminek szívében természetesen egy AE3 8500-as chip dobogott. És már elmúlt 1990. Olyan 6 éves lehettem, amikor kaptam egy Commodore 64-est, aztán ugyan ezredforduló környékén a húgom egy igazi piaci Femiklónt, aztán olyan 13-14 éves korom környékén egy Pentium 2-es PC-t. Készítettem egy kisebb felmérést a Facebookon felelhető retro számítógépes játékklub csoport tagságán, mely kicsivel több mint 4000 tagot számlál. Sem másra nem voltam kíváncsi, mint hogy az ezredforduló előtt a csoporttag gyűjtők milyen számítógépekkel és konzolokkal rendelkeztek, messze menő következtéseket a minta és a kitöltés szabadság okán levonni nem lehetséges. 107 válasz született, pont egyel kevesebb, mint a buddhista szent egységszám, viszont 6-tal több, mint ahány kiskutya van. Érdekes módon a konzolos kérdésnél lebukott több időutazó vagy benfettes fejlesztő, mert már 2000 előtt rendelkeztek Xbox-szal, PS2-vel, PSP-vel, sőt PS3-mal is. Volt, akinek annyi gép volt már idejekorán is, hogy vagy GMK-ból lett a rendszerváltás haszonélvezője, vagy szimplán csak szarik a pisa tesztre. De akadt olyan is, hogy két kérdőív szinte szóról szóra megegyezett. Valaki szerintem megszegte a klóntartás szabályozó kormányrendeletet, és nyitva hagyta a klónja ketrecét. 7 ember meg január 1-én született, ennyire unalmas lenne az április, vagy ennyien gyúrtak rá, hogy övék legyen az év első babája?
Na de lássuk csak első körben, hogy mi is jellemzi az igazi magyar retro gyűjtőt. Egy 36 éves, érettségizett nagyvárosi férfi, a nemet nem is kérdeztem, de nyilvánvaló, a kőkeményen kockalányok szinte kiállítások tárgyát képezik. Összesen 329 számítógép és 121 konzol osztott meg a 107 kitöltőn, ami átlagosan 3,7 számítógépet és 1,13 konzolt jelent fejenként. A legtöbb birtokolt számítógép egy személy estében 10 darab, konzolok estében két fő birtokolt 6 darab. A legnépszerűbb gép a Commodore 64-es volt, minden 5. birtokolt számítógép egy Commodore 64 volt, 3 gyűjtőből 2 hajnán birtokolt belőle, de a 286, 386, 486 összesített kategóriája és az akkoriban modernek mondható PC-k sem maradtak el sokkal, az emberek több mint felének volt belőlük. Konzolok között ilyen kirívó számokat nem találunk, minden 5. embernek volt PlayStation-je és 17% birtokolta a sárkaz és NES hamisítványt. A birtokolt gépek között a gyűjtők szélét elsősorban a Commodore 60 és az Amiga széria hújtotta meg, 29% és 20% vallotta őket kedvenc gépének. A többség nem érzi magát komoly gyűjtőnek, 2,38% az átlag az 5 fokozatú skálán. 98% használta a gépét játékra, programozásra és a választók fele. De elég legyen az unalmas, egyfaktoros megállapításokból, az ilyen szakdolgozatot minden magára valamit adó szociológia tanár visszadobja újragondolásra, jöjjenek akkor hát a hipotézisek. A kor mennyiben befolyásolja a gyűjtők további jellemzőit? Nos, hajnal nehezebb lehetett ezekhez a gépekhez hozzájutni, ezért azt feltételeztem, hogy az idősebb válaszadóim iskolázottabbak, városiasabbak és jobb anyagi körülmények között felnőttek lehetnek az őket követőknél, és talán a gépet sem csak használták. A mintát 5 kategóriába osztottam, értelemszerűen 16 év alatt nem válaszolhatott senki, 50 fölött pedig nem hinném, hogy szignifikánsabb különbség volna a válaszadók között. A kérdésben óvatosan kell eljárni, mivel a 20 év alattiak és az 50 év felettiek összesen 3-an vannak, ezért kizárólag a 21-től 30, 31-től 40, valamint 40-től 50 évig terjedő intervallumokat vizsgálom. A település méret nem tér az átlagos, inkább nagyvárosnak mondható értéktől, iskolai végzettség terén a korral alig egy pontos emelkedés figyelhető meg. Egyik korcsoport sem tér el lényegesen a vizsgált minta átlagától. A gépek használatának vizsgálatában a programozás a munka lényegesen gyakrabban fordul elő az életkor növekedésével. A komoly gépbirtoklás befolyásolja a gyűjtő szenvedély megítélését? Az önbevallásos válaszok sohasem tekinthetőek exaktnak, mert teljes mértékben relatív, hogy ki mit érez komoly gyűjteménynek, és pusztán gonoszságból kapcsoljuk össze a gyűjtemény méretét az anyagi érzülettel is. A gyűjtemény mérete relatív, valaki egy 2 Nintendo gép 10-20 kazival már komoly, valakinek van 10 féle számítógépe és még mindig kevesli. Az önmagukat az átlagnál komolyabb gyűjtőknek valók rendelkeznek a legtöbb számítógéppel és konzollal, a leginkább önbizalommal teltek, viszont jócskán elmaradnak a géptípusok változatosságában. Egyértelmű szabályszerűség nem mutatható ki. Meglepő módon az önmagukat legrosszabb anyagi helyzetek érzők rendelkeztek a legtöbb számítógéppel, és messze a legtöbb konzollal, érdekes módon a legjobb anyagi helyzetűek bírtak a legkevesebb konzollal. Egyértelmű szabályszerűség ebben a kérdésben sem mutatható ki. Elmondható, hogy akinek sok számítógépe volt, nem volt konzolja, és fordítva? Örök dilemma, hogy csak játszani akarunk a gépen, vagy minden mást is, illetve hajlamosak is vagyunk a csak konzolokat, gyűjtőket felületesen megvizsgálni. Lássuk csak, hogy vajon elkülöníthető-e ez a két csoport. Nagy számok estén nem árt az óvatosság, mivel értelemszerűen ahogy nő a konzolok és a számítógépek száma, úgy lesz egyre kevesebb alany. Konzolok estében, akik nem rendelkeztek játékkonzollal, nagyobb mértékben birtokoltak számítógépet, viszont azon szerencsések, akik 4-nél több játékkonzollal bírtak, jelentősen több számítógépet bírtak, ergo ők voltak minden téren a legkiváltságosabbak. Számítógépek estén, aki csak néhány géppel bírt, annak általában egy konzolja volt, 3-4 gépnél volt található a mélypont, majd egy zavaros emelkedés kezdődött, itt is a legtöbb számítógépet birtoklók bírtak a legtöbb konzollal. A rekorder 10 számítógépet és 6 konzolt tudott otthon. Melyik konzolok váltak kedvencekké? Vannak gépek, amelyeket a tulajdonosaik jobban szeretnek a többieknél, akárhány gépük is legyen. Ugye édes aranyvilág szálak. Nos, vizsgáltam azokat a konzolokat, illetve számítógépeket, mert legalább 10 embernek voltak meg. Megnéztem, hogy tulajdonosaik hozzávetőlegesen mekkora gépparkkal rendelkeznek, illetve hogy melyik gépeket jelölték kedvenceiknek. Atari klón, Famiclone és Pong sokaknak volt, mégsem váltak kedvencekké egyetlen személynél sem. Kegyetlen az élet.
A Commodore 64 tulajdonosok 44%-ban választják a Commodore 64-et és 21%-ban valamelyik Amiga gépet, vagyis kifejezetten márka hülyek. Az akkori gyűjtemények átlagosnak volt mondható. Az Amiga tulajok 54%-ban szavaznak az Amigára és 31%-ban a Commodore 64-re, az ő hűség megkérdőjelezhetetlen, meg gyűjteményük nagyobb az átlagosnál. A ZX Spectrum tulajoknak még az Amigásoknál is több gépe volt, érdekes módon csak 20%-ban választották a Spectrumot kedvencnek, inkább az Amigát és a Commodore 64-et. A ritkább Commodore gépek, mint a Commodore 16 és a Commodore 116 tulajok is csak 14%-ban választották ezen gépüket, az Amiga és a Commodore 64 kiütötte a ritkább Commodore gépet. Mindkét gép tulajdonosai átlag feletti gyűjteménnyel bírnak. Az Enterprise 128 sem a leggyakoribb birtokolt gép, viszont a tulajok 33%-a választott a kedvencének, másik helyen az újabb PC-ket, és csak ezután következtek a Commodore masinák. Ezen gép is a komolyabb tulajoknál volt inkább jelen. A 286-tól 486-ig terjedő IBM gépek tulajdonosai már kisebb gépparkkal bírtak és inkább favorizálták a Commodore 64-et, Amiga és 286-tól 486-os szériájú gépet 15-15%-ban favorizálta. Az újabb PC-k akkori tulajdonosai sem igazán rajongtak a gépeikért, gépparjuk és átlagosnak mondható, a Commodore 64 33%-kal dominálta a kedvenc listát. Az SNES tulajok kifejezetten kedvelték a gépüket, 27%-uk vallott a kedvencének, míg a Mega Drive-ot 18%, és ebben a kategóriában a birtokolt konzolok és számítógépek száma közel azonos, vagyis előbbi az átlag háromszorosa. A Mega Drive esetében ez a rajongás csekkélyebb, a tulajok 25%-a, a Commodore 64-et, szintén 25% az Amigát választott a kedvencének, a Mega Drive-ot csak 17%, viszont a konzoljék száma megegyezett a számítógépeikével. Végül a PlayStation esetében nem igazán beszélhetünk rajongásra, az Amiga 38%-a vett a kedvencek között, de a Commodore 64 is megelőzi a konzol iránti 10%-os kötődést. A PlayStation tulajoknak jellemzően több számítógépe volt, konzoljuk csak kétszer annyi, mint az átlagnak. Melyik konzolok hajdani birtoklói lettek ma önbevallottan komoly gyűjtők? Nos, láthattuk, hogy egyes gépek igencsak mély nyomot hagytak az emberekben, mások meg csak elkísértek, de vajon melyek voltak képesek meghatározni egy teljes életformát? Nézzük meg, hogy a komolyabb gyűjtők mit vallottak kedvenceiknek. Csak azokat a gépeket fogom megvizsgálni, melyeket legalább 5-en jelöltek kedvencüknek. A Commodore 64 fanok az átlagosnál kevésbé gyűjtőnek érzik magukat, konzolok terén valóban jelentősen elmaradnak az átlagtól, számítógépekből kicsit többjük van. Az Amiga rajongók már közelebb állnak az önmagukat átlagos gyűjtőnek vallókhoz, ellenben a gépparkjuk teljesen az átlagoshoz közeli, minimálisan több számítógépük van. A ZX Spectrum fanok nem tartják magukat egyáltalán gyűjtőknek, ami a konzolos birtoklásokon igencsak meg is látszik. Az Enterprise szintén alacsony gyűjtésről és konzolbirtoklásról tanúskodik. A 286-tól 486-os PC vonalon mozgó komolyabb gyűjtőnek gondolják magukat, pedig az eredményeiket ez éppen nem látszik, jóval kevesebb gépet birtokoltak anno, mint az átlag. A ritkább Commodore gépek rajongói sem vallják magukat komoly gyűjtőknek, számítógépek terén is elmaradtak, konzoljuk pedig alig akadt. Melyik gépek voltak jellemzőek vidéken és az alacsonyabban iskolázottak körében? Az utolsó kérdés kevésbé relatív, hiszen nyilvánvalóan nehezebb volt gépekhez jutni egy falusi szabolcsi embernek, mint egy fővárosinak, illetve a magasabb iskolázottság is jobb kapcsolatokat feltételez. De lássuk csak, hogy kinek mi jutott. Az egyéni esetek kiszűrésére csak azokat a gépeket vettem figyelembe, melyeket legalább 5-en birtokoltak. A Commodore 64 tulajok végzettsége a mintáinál kicsit magasabb, de a település méret kevésbé városias. Az Amiga tulajok estében éppen fordítva. A Spectrum estében még kevésbé képzett, de városiasabb a kép. Érdekes módon a többi Commodore gép is a képzettebb, de kevésbé városiasok sajátja. Az újabb PC tulajok végzettsége az átlagnál jóval magasabb, de még kevésbé városi az összkép. Az SNES átlagos iskolázottsághoz és település mérethez kötött. A Mega Drive tulajok kevésbé képzettek és átlagosan városiak. A PlayStation tulajok átlagos végzettsége a legalacsonyabb és az átlagnál kicsit városibbak. Akkor hát, foglaljuk össze! Az életkor növekedése szinte csak a gép használat módját befolyásolta, az idősebbek változatosabb dolgokat csináltak a gépeiken. Bebizonyosodott, hogy az önbevallás alapú vagyoni helyzet, a bevallott gyűjtőszenvedély mértéke, valamint a gyűjtemény akkori mérete semmilyen összefüggésben nem áll egymással. Általában voltak inkább konzolos és inkább általában számítógépes gyűjtők, de egy ponton a reciprokból hirtelen egyenes arányosság lett, a nagyobb gyűjtők gyakorlatilag toltak mindent. A
Commodore 64, illetve Amiga gépek teljes mértékben leuralták az identitásokat, gyakorlatilag csak az SNES, illetve az Enterprise tudta meggyőzni a tulajdonosát, hogy ők a legjobbak. A ritkább számítógépek gyűjtői nemigen lettek nagy gyűjtők, csak a 286-ostól 486-osig terjedő széria tulajdonosai gondolják magukat nagy gyűjtőnek, pedig igazából nekik nem sok mindenük volt. Láthatóan minden gép az inkább városias környezetben felnőttek, illetve legalább középfokú végzettséggel rendelkezők jellemzője, és érdekes módon minél alacsonyabb végzettségű egy adott gépnek az átlag tulajdonosa, annál inkább nagyobb eséllyel városias. A legalacsonyabb végzettséggel a PlayStation tulajdonosok bírtak, viszont a legvárosiasabb gépnek az Enterprise 128 tekinthető. De elkalandoztam, lássuk végre a könyvet, első körben csak kívülről, bár ahogyan a Ray Douglas Bradbury óta mondani szokás, ne ítéljük meg egy könyvet a borítójáról. Ez például itt mi a szar? Nem is túl bonyolult, egy pixeles figura lövöldöz, a lövedéken pedig a Dig Dug, az International Carrot, a Doom és a Tomb Raider látható. A könyv 421 oldalon át taglalja a videójátékok történelmét a kezdettől az ezredfordulóig, bátran mondhatjuk félt volna még oda egy nulla, de akkor szegény Tamás az életben nem fejezi be. A rendkívül szépen illusztrált könyv 4 fejezetben tárgyalja az imént jelzett időszakot, az első kissé felvezető jellegű a videójáték hőskorát tárgyalja. Nekem pedig ez a kedvenc korszak, amikor mindenki egy kicsit őrült volt, agyalt, kísérletezett, amikor kialakult a ma ismert írógép alakú billentyűzet, amikor elterjedté vált általánosan monitor használat, amikor a gépek szép lassan összementek, amikor a videójátékok formát öltöttek, amikor azok a bumfori pixelek szép lassan felismerhető alakzatokká formálódtak. Ezt követően jön a legnépesebb, több mint 250 oldalt kitevő második fejezet, az Aranykor. Mivel rendkívül részletesen tárja fel ezt a sok szívnek kedves időszakot, műfajokra osztotta fel azt, így a nosztalgiázók is könnyebben találják meg kedvenceiket. Tamás a 80-as évek elejétől a 90-es évek néhány első évéig számította az aranykort, ami teljes mértékben helytálló. Ezek az évek még többnyire úgy teltek, hogy egy-egy tehetséges egyetemista vagy inkább páros programozott valamit adott gépre, néha konzolra is, aztán megküldte a kiadó vállalatnak az anyagot, aki ha lehetőséget látott benne, eljutott a hivatalos úton a gálmákat a felhasználókhoz, és nem kellett a szerzőnek a nailonban csomagolt adathordozókat egyenként feladnia. Bevallom, én mind a mai napig azt gondolom, hogy az üzlethez Steam, viszont a kreatív alkotáshoz maga az egyén szükséges. Való igaz, hogy több kéz gyorsabb munkát végez, valamint több szem többet lát, viszont a folyamatos kompromisszumok, illetve az állandó egymásra utaltság olyan korlátok közé szorítják az alkotók, melyeknek eredményeként a végső termék mégsem olyan lesz, mint amelynek eredetileg elképzeltük. Nem mintha a 128 byte-tól néhány tucat kilobájtig terjedő RAM-mal való szélmalomharc nem cirógatta volna meg rendesen a programozók szürke állományát. A harmadik fejezet mindösszesen már csak 100 oldalon tárgyalja a 90-es évek második felét és az ezredfordulót, mely a professzionalizálódást és az intézményesülést hozta magával. Az elektronikus szórakoztatóipar szép lassan mindenki számára elérhetővé vált, ennek egyik oka a gyors fejlesztések következtében olcsóbbá válás, a másik pedig az új adathordozók által a kalózmásolatok megjelenése. Komplett vállalatok szakosodtak videójátékok gyártására és forgalmazására, az ipar egyre kevesebb, de helyzetében monopolabb szereplő kezébe kerül, így a rengeteg választó konzol helyett 2-3 meghatározó maradt a Rivalda fényben. A másik oldalon viszont felemelkedett az úgynevezett PC Master Race, vagyis az IBM-kompatibilis PC-k gyakorlatilag letaroltak mindent, úgyhogy a fejezet címe is rendkívüli módon találó. Hiszen a számomra oly kedves pixelek bumfori poligonokká, majd ezek sokszorozódásával élethű szereplőkké váltak. Ez viszont véleményem szerint azzal is járt, hogy sok próbálkozás, újdonság és eredeti ötlet is háttérbe szorult. Persze voltak kivételek, mint Peter Molyneux, aki néha bemert alkotni, de ahogy a Szép új világ című fejezetet is előrevetíti, ma inkább a sokadik FIFA, Call of Duty és egyéb sorozatok korát éljük, ami inkább egy biztos, egymással is rivalizáló vásárlóközeget, valamint bevált recepteket jelent. Ez természetesen teret enged az indie fejlesztéseknek, ugyanis akadnak még bőven a friss ötletekre, az alacsony gépigényre, a DLC teljes hiányára, valamint természetesen a retro feelingre vágyó játékosok. Én például a Bud Spencer és Terence Hill videójátékot, a Slaps & Beans-t várom nagyon, küldtem is nekik zsét. A könyv pár területen eszméleten erősnek bizonyult, ezek egyike a kalandjáték műfaj bemutatása, ami egyáltalán nem véletlen, hiszen Beregi Tamás a műfaj nagy szerelmese. Sajnos elmondhatjuk, hogy ma már ez a műfaj szinte teljesen kifulladt. És azt is, hogy nem igen tudnék olyan műfajt mondani, amiben bénább lennék.
Hatalmas élmény volt, amikor a Tomcat féle sulit végig tudtam vinni halál nélkül. Pedig a műfaj igencsak átalakult, a kezdeti begépelgetős kalandjátékok utasítás alapúvá, majd klikkelésre épülővé váltak, hogy aztán ezzel a szinte egy hatalmas kérdőjellel tűnjenek el a süllyesztőben. A másik pedig, hogy a korabeli magyar helyzetről nemigen tudhatott az ember. Én például az életkoromból kifolyólag nemigen tapasztalhattam meg a csokonai varázslatos világát, így nem is tudhattam a kibékítetlen Commodore ZX Spectrum ellentétről, nem tudtam, hogy Commodore 64 játékokat kvázi rádión adtak le, és azokat rögzítve a dataset ismét programja elé alakította őket, hogy mekkora hatalmas demószín széna volt idehaza egészen a 90-es évek közepéig. Ami különösen érdekes volt számomra, az interjú Cowboy-jal, mivel fiatal koromban azért hallottam erről a fiatal punk gyerekről és az egyedi stílusáról, illetve a Les Ninja magyar vonatkozásáról sem volt tudomásom. Ami pedig annyira magyar, hogy gyakorlatilag a zenéket, illetve az utolsó pályákat leszámítva teljes egészében a magyar Softview fejlesztette, csak a Novotrade kivágta őket, miután nem tudták a határidőt tartani. Harmadrészt pedig a könyv valami eszméletlen nosztalgia bomba. Amit ma művelek, az gyakorlatilag felfedezés, ugyanis szintén életkoromból kifolyólag nem igazán ismerhettem meg a 70-es és 80-as évek elejének csodáit, viszont ennek gyökere nyilvánvalóan számomra is a nosztalgiából fakad. Commodore 64-esen a Cauldron, a Choplifter, a Lemmings, de főleg a Side-Scroller és platformer gámák mind ismerősen hatottak, PC-n pedig a Quake első része, a Warcraft 2 és elsősorban a Starcraft nagyon szép perceket nyújtottak az életemben, utóbbi kicsit toltam online is, ami rám amúgy nem volt soha jellemző. Negyedszer pedig olyan összefüggésekre és figyelmesek lehetünk, amelyekre talán önmagunktól nem gondolnánk. Ez pedig a vállalatok tündöklése és bukása. Megfigyelhető, hogy a későbbi nagyok egy-egy zseniális ötletükkel váltak meghatározóvá és megkerülhetetlenné, megelőzve korukat akár évekkel, de aztán ezen nem tudtak tovább lépni. A Magnavox alig-alig fejlődő Pong konzoljai, majd a főleg társjátékokra építő Odyssey 2 csúnyán kifutottak a 80-as évek elejére, az Atari a VCS-szel, avagy a 2600-zal, valamint a 8 bites számítógépeivel ugyan 80-as évek elejéig legyőzhetetlennek bizonyult, de amint a Commodore a PET széria mellett megalkotta az otthonra szánt olcsó számítógépeit, valamint a videójáték válság teljesen átrendezte a korábban eléggé egypólusú konzolpalettát, a cég soha többet nem tudott magára találni, konzolok terén hullottak az egyre fejlődő japán kreatívok után, a Jaguar amúgy erős hardverét meg lehetetlen volt kihasználni. Számítógépeik pedig ugyan fejlődtek és használhatóvá váltak Tramiel bábáskodása mellett, de igazán nagy népszerűségre nem tettek szert, így az Infogrames birtokába kerültek. Akik esetleg számotokra onnan lehetnek ismerősek, hogy megalkották a nagyszerű első Alone in the Darkot a festett hátterekkel és az azelőtt mozgó poligon szereplőkkel, valamint az izzasztó puzzle-ökkel, hogy aztán az első folytatással rögtön ki is belezzék azt a sorozatot. Amit ma Atari néven ismerünk, az más tulajok által a név lejáratása. A Commodore sem húzta sokáig, 1994-ben húzták le a rolót. Pedig volt honnan bukniuk, amikor Tramiel 1970-ben megvásárolta a MOS Technology-t, kvázi birtokosaival váltak annak a chip készletnek, melynek gyártása szinte minden 8 bites számítógép alapját jelentette. Ugyan voltak melléfogásaik. Ezek egyike végül is Tramiel kigolyózása volt, mert hát Irving volt a fejes, de Tramiel volt az ész. De a Commodore 64 eladás és a Commodore 128 forradalmi képességei szép teljesítményei voltak a vállalatnak, még a hardware maga sokat nem is változott a 64 óta. Aztán jött az Amiga széria, mely lényegesen megelőzte korát, de az eddig gépek ellentétben túl drágák voltak, csak az Amiga 500 volt igazán megfizető és nagy siker. Ezt követően a fejlesztések megcsömörlöttek, próbáltak betörni a konzolpiacra és a CD lejátszóba oltott Amiga 500-assal, CD32 néven, de McDiarry első emberi kinevezése csak gyorsította az eróziót, mindenkit kirúgott és mindent leállított, aztán felállt a székből. Jelenleg a Jeronimo Media Ventures birtokolja nevet, de amit ma Commodore néven ismerünk, a sokadik tulajok által a név lejáratása. Mintha ezt már mondtam volna ma. A Sega ma csak egy szoftverfejlesztő csapat, de ők legalább nem lettek önmaguk paródiái, még ha furcsa is, hogy létezik közös Mario és Sonic olimpiás játék, vagy hogy egyáltalán fejlesztenek Sonic játékot Nintendo konzolra.
A vállalat igazi sikere a Mega Drive vagy Genesis volt, mely a hasonlóan szétnövő Master Systemet váltotta. Rengeteg kiegészítővel próbálták meg életben tartani, sőt a Sega Nomad is kvázi egy kézben tartott Mega Drive volt, míg az ismertebb Sega Game Gear egy kézi Master System, félreértve az igényeket, hogy egy kézi konzol egyszerű legyen és olcsó, amit a Game Boy nyújtott. A fejlesztett, de félbehagyott konzolok, mint a Sega Jupiter és Pluto, nyilván senki sem gondolt, hogy a Saturn csak ott volt magában, minden egyes konzolnak a kódneve egy naprendszerbeli bolygó volt. A Saturn mélységet sikere és a Dreamcast lemaradása a PlayStation 2 képességével szemben, annak ellenére, hogy a Dreamcast egy aranyos és átgondolt konzol. Megpecsételte a vállalat sorsát és kihullottak a hardware gyártók sorában. Őszintén két cégnél is ezt a folyamatot látom, még ha végig nem is látszik ennyire egyértelműen. Az egyik az Apple, annak ellenére, hogy a legnagyobb Egyesült Államokbeli cégeket tömörítő S&P 500 indexben a legnagyobb hányadat foglalja el az Apple Incorporation. Az Apple igazából a meghintos első néhány modellig volt hű önmagához. Aztán valahogy a logó megfeketett és az alma is kukacos lett. Amit ma Apple néven ismerünk, az eredeti tulajok által a név lejáratása. Egy pillanat. A vállalat anno a számítógép felhasználók krémje, a legjobb programozók tették gazdaggá, mai célcsoportja viszont inkább a hipsterek és más egyéniségérzésre vágyók. Ami változás van a szerkezeteikben többnyire külcsén és ökörködés, már tulajdonképpen processzornak is Intelt használnak, mint akármelyik laptopgyártó, a jelszavukat, az innovációt pedig napi szinten teszik nevetségessé. Az Apple ma igazából a régi konstrukciók polírozgatásából és a névből él meg, gyakorlatilag csak az okoskütyük terén próbálkoznak némi fejlesztéssel. Oké, ez a legszélesebb piac, de az igényes felhasználók számára használható erős termékkel gyakorta már régen nem álltak elő. A másik ilyen cég pedig a Nintendo. Amilyen fényes volt a kezdet és mentették meg az új ötleteikkel, kreatív, kellően nehéz és átgondolt gámáikkal a játékipart, 1983 után dominálták a kézi konzolok világát a Game Boy és Pokémon kombinációval, valamint verték csúfosra a Segát a bit háborúkban, és az első valódi 24 bites konzol, a Nintendo 60 és komoly sikereket ért el, a kritika imádta, igaz, kifejezetten kevés játék jelent meg rá. Az igazi kihívást az új riválisok jelentették. A Sony PlayStation 2 minden idők legsikeresebb és legnagyobb példányszámban eladott videójáték konzolja, amivel nem volt egyszerű felvenni a versenyt. Az igencsak közkedvelt és irányítójával a mozgásérzékelést a mainstreambe toló Wii óta a Nintendo nem igen találja magát, a Wii U a jó alapötlet ellenére bukásnak bizonyult, és ma már nem is gyártják. Az új Switch pedig alapvetően az okostelefonok kihívójának érkezik, ami egy bődületes hülyeség, hisz az okostelósok okostelefonon fognak játszani, nem fognak még egy kütyüt előhúzni a zsebükből. A cég próbál betörni a mobiljátékos piacra, a Super Mario Run az Apple Store legjobb eladását produkálta decemberben, ennek ellenére a Nintendo részvényárfolyama 21%-ot esett néhány nap alatt a játék megjelenése után, aminek egyik oka, hogy a Nintendo elzárkózik a kínai piacon való megjelenéstől, nyilván történelmi és politikai ok volt. Mi is volt az epizód témája? Jó, hát a pixel hősökkel már el is felejtettem. Kicsit elúsztam a nagy cégek szappanoperájában, de egyáltalán nem bántam meg, hiszen mikor máskor beszélhetnék erről, ha már a pszichológusom sem hallgat meg. Az ötödik dolog, ami nagyon tetszett a könyvben, hogy felhívta a figyelme egy olyan tényre, ami gyakorta kibökhette volna a szemem, de valahogy korábban nem is gondoltam rá. Ez pedig a különbség az USA-beli, illetve a japán videójátékok között. Nem csak a pornóra gondolok. Általában azok a játékok, amelyek európai, illetve észak-amerikai piacra voltak számva, realisztikusabbak, személytelenebbek voltak, ergo egy névtelen katonával, helikopterrel, tankkal, akármilyen vonulunk csatába, addig egy japán játékban mindennek neve, érzései, személyisége vannak, és a hangulat is sokkal meseszerűbb. Tudtátok, hogy az első valódi személyiséggel bíró videójáték karakter maga Pac-Man volt, aki az egyetlen férfiakra jellemző érzelmet, az éhséget birtokolta? Na meg az első volt, aki a történetet az arcade játéktermi gép elmesélte a pályák között, és én ebben Japánra szavazok. Én személy szerint nagyon is fontosnak tartom, hogy kialakuljon bennünk valamiféle kötődés a karakterhez a pontszámon át, és beleéhessük magunkat valamiként a történetbe, melynek lapjait mi magunk görgetjük. Ezért is imádtam a Cave Story-t. Például mennyivel szegényebbek lennénk ma, ha a legelső Legend of Zelda egy fentről lefelé scrollozott shoot'em up hentelés orgia lett volna power-upokkal.
Összefoglalva, egy nagyon átgondolt és nagyon hiánypótló könyvvel állunk szembe, amikor Beregi Tamás alkotását a kezünkbe fogjuk, ezért úgy gondolom, hogy minden retro videójátékért rajongó személy polcán ott van a helye. Újra kiadva sajnos nem volt, és ami példány megjelent, azt a kockák egytől egyik szinte elkapkodták. Negatívumként elmondhatjuk, hogy miután véget értek a számunkra oly kedves 80-as évek, Tamás nagyon rárekült a PC vonalra, és hiányoznak az új konzolfejlesztések és azokhoz köthető nagy nevek. A könyvhöz jár egy DVD melléklet, amin emulátoron keresztül játszhatunk Commodore 64, Amiga 500, valamint ZX Spectrum játékokat. Ebből is látszik, hogy Beregi Tamás szívéhez mi állt a legközelebb, de tény, hogy a legtöbb hazai vonatkozása ezeknek volt. Na de, mielőtt nekiállnék a kedvenc Atari 2600-as játékaim bemutatóinak, tényleg azért is lehet, hogy egyszerűen én nem szeretek játszani. Szóval előtte azért megmutatnám nektek az egyik legkomplexebb és legérdekesebb Atari 2600 cartridge-et, ami eredetileg hobbi programozásnak indult. Mind a mai napig a Commodore 64 SID 6501 chipje jut az eszünkbe, hogyha retro videójáték zenékre gondolunk, viszont lássuk csak, hogy mekkora Beethovent farag belőlünk az Atari 2600 diacsipje, ragadjunk keypadeket, és induljon a banzai! Essen szét a ház! Ákosra utaltam egy videómban, hogy süllyedhettem idáig.